Jó reggelt mindenkinek ezen a szép esős reggelen. Indulunk Boszniába síelni. Letöltöttem a térképet. Megérkeztünk Szarajevóba. Volt az zárva, mert vasárnap van, úgyhogy ezt kicsit megszívtuk. És a mi helyzet, milyen volt az út, hogy tehet? Jó volt, milyen az oktat. Hát volt egy-két lehetősebb szituáció, sem miért. Állunk sorba, mindjárt érünk. Láttam. Az lesz az. Megyünk hazafelé, és milyen volt a nap? Elég patek, jól maxol. 4 óra már elmúlt, úgyhogy már nem is fogy a felvonal, vagy ennyi volt már. És elkezdett elég stabilan esni a hó. Tisztuk a jéghideg söröket, síelés után egy kis maszek. Egészség. Jó reggelt mindenkinek, második nap. Megyünk már pályára, ha csak kemény van maradt, úgyhogy mélyen megyünk. Kösz. Elég esik a hó, kemény nap lesz. Kicsit az autókat belette a hó, így látszik. Már indul a felvonulásra, rakják fel az üléseket. Legelszántabb síelők meg is érkeztek. Az a furcsa, hogy írja a tábla, hogy mennek a felvonók, például a kék gondola is, tehát a kötélen sincsenek fenn a kabinok még. Az a terv, hogy megnézzük a samba, hogy megy el a másik pálya, vagyis a másik felvonó. Sátőrába köztünk. Nagy nehezen elértünk a kapuig, ha csak be kéne szállni a felvonóba. Az a baj, hogy síiskolások külön sávon mennek és hamarabb odaérnek. Szerintem ők mennek le inkább, utána nem a többi ember. És amikor meg mögöttem van egy 10 emberre biztos egy tolakodás az erre. Nagy siker. És itt a samu is! Ez jó lassan ment. Mi történt? Azt történt, hogy lementünk az égfelvonóhoz, 1 órát álltunk sorba, úgyhogy bejöttünk ki kajálni egy kicsit a hűtőbe. Próbáltunk visszacsúszni, ahol van a szállás arra fele, de nem nagyon sikerült, mert az elején már el kellett volna arra csúszni. Úgyhogy most bejöttünk a hűtőbe jobb híján. Most elindulunk visszafele a szállás fele lévő pályához. Sajnos túljöttünk, hogy most gyalogolnunk kell egy 500 métert, gyakorlatilag nem tudjuk mennyit. Nagyon nagy a hó. Ide felérünk, és akkor már látunk csúszni, ha szeretnénk menni. Gatya nem bírok. Nagy nehezen visszaértünk ide.
Minden rendben. Itt szűszavaztunk. What's good? Nagyon kis hangulatos. Ebben a szállásban voltunk 2 évvel ezelőtt. Na, köszönjük küldés! Síelés, ennek a felvonók, mert hát ez biztos. Egész oké, hogy világítva a pálya, hogy lehet csúszkálni, meg most le is van ratakolva. Nap végén hát ez a felső rész, amire nekem ott mindig olyan buckás lesz, hogy mindenki széttúrja. Utolsó nap, szép az idő, aránylag kicsit felhős köd van a hegyen, de nem fúj a szél, meg nem esik a hó, úgyhogy szerintem menni fognak a felvonók, és talán valaki majd itt felsőtől, aztán lecsúsznak, aki nem félti a vakszolását. Jó, de Kárvin volt. A kis... Az szép!
Különleges.